Sziasztok! Aki ismeri a Fjällräven vándortúrát, az bizonyára értesült róla, hogy a túra 2020-ban és 2021-ben a vírushelyzet miatt sajnos elmaradt. Éppen ezért a Fjällräven arra gondolt, hogy a külföldön sikeres Fjällräven Classic TV mintájára egy virtuális túra keretében mutassuk be nektek a túra legszebb szakaszait. A nevem Gudics Balázs, a Bazsi Túrák YouTube csatorna tulajdonosa, és nekem jutott az a megtisztelő feladat, hogy a következő 3 epizódban a túravezetőtök legyek. Tartsatok velem! De mielőtt útnak indulnánk, gyorsan vegyük át, hogy mik a legalapvetőbb felszerelések a Fjällräven vándortúrán, illetve bármilyen más többnapos, nagyhátizsákos gyalogtúrán. Most hát minden felszerelésnél fontosabb, hogy meglegyen bennünk az elhatározás, hogy mi több napon át napi 15-20-25 kilométert fogunk megtenni a hátunkon egy 15-18, esetleg 20 kilós hátizsákkal. Ez elsőre soknak tűnhet, azonban fontos leszögezni, hogy ezt a túrát még átlagos kondícióval is teljesíthetjük. A felszerelés lista legelső helyén természetesen egy megfelelő méretű, vagyis legalább 55-70 literes kényelmes hátizsák található. Na nem itt pakoljunk a hátizsákba. Először is kell egy sátor, aminek a felállítását már jó, hogyha otthon gyakoroltuk. Kell egy hálózsák megfelelő hőtartománnyal, nyilván erre a túrára egy vékony nyári hálózsák bőven elegendő, aztán kell derékaj, kinek az egyszerű polifóm, kinek az önfelfújós kivitel, ízlés dolga, főző, étkező felszerelés, esőkabát, pulóver, cserezokni, cserealsónemű, lehetőleg minden esetben vízhatlan csomagolásban tároljuk ezeket. Étel, rákcsálnivaló, bögre, kulacs, mivel ez a túra nyári melegben kerül megrendezésre, minimum 1,5-2 liter folyadéknak elegendő kapacitásunk legyen. Tisztálkodószerek, naptej, szúnyogriasztóspré, törölköző, fejfedő a napsugarai ellen, és egy másik dolog a fejünkre, fejlámpa, mindenképpen pótelemmel. Ami még fontos, az elsősegélycsomag, valamint külső akkumulátor az eszközeink töltésére. És legyen nálunk egy könnyű papucs is az esti lábpihentetésre, valamint a zuhanyzáshoz. Érdemes jól végig gondolni, mire van valóban szükségünk, hisz a túra során mindent nekünk kell cipelni. Na de ha megvan a felszerelésünk, kezdhetjük a bepakolást. A legfontosabb szempont, hogy a hátizsákon belül a súly a hátunkhoz közel, a hátizsák középső és felső részére essen, így a hátizsák súlypontja a lehető legközelebb kerül a testünkhöz. Ez azért fontos, mert így kevésbé terheli a súly a vállunkat, biztosabb léptekkel haladhatunk, és nem húz hátra a hátizsákunk. És ha a bepakoláson is túl vagyunk, indulhat a túra! Fontos kiemelni, hogy mi most csak az utolsó 70 kilométert, vagyis az utolsó 3 nap útvonalát mutatjuk be. Ennek megfelelően a túránkat Csóron pusztáról kezdjük. Meg is érkeztünk Kapolcsra, amely az Egerpatak völgyében terül el, és az egyik legszebb fekvésű település környéken. Ez a völgy már a római korban is lakott volt, sőt, itt haladt el a Budát az Adriával összekötő út is. A 19. században a mai lakosság többszöröse élt itt, virágzó kézműves iparral rendelkezett ugyanis a település. Ugyanakkor az Egerpatak partján több malom is működött.
Manapság pedig, ahogy azt talán sokan tudjátok, a Művészetek Völgye fesztiválról híres a település. A mai szakasz két részre osztható. Első felében felkapaszkodunk a Fekete-hegyre a sárgasáv jelzésen, majd átiszeljük azt észak-dél irányban, majd pedig leereszkedünk a Káli medencébe, és a túra hátralévő részét hát közel sík terepen fogjuk megtenni. A Fekete-hegy oldalába felkapaszkodva, mintegy 2,5 kilométer megtétele után egy kis kitérővel elérünk ide a Királykőhöz. Ezen a bazalt orgonák által határolt területen volt egykor Attila, kb. 80x50 méteres földvára. A sáncok állítólag még itt-ott az erdőben fellelhetők. És ami még fontos, hogy nem csak egy földvárat találunk itt, hanem egy nagyszerű kilátópontot is. Itt vannak az említett bazalt orgonák, alattunk pedig Kapolcs terül el, a túránkat pedig onnan a képernyő közepén látható Csóronpusztáról kezdtük, mögötte fönt pedig a Kaphegy látható. Jobbra tőlünk a Kálomis-tó, a Fekete-hegy sekélyvízű tavainak az egyike, illetve itt tőlünk balra, hogyha tovább mennénk, ott található az úgynevezett kettős tó, értelemszerűen 2 tagból áll. Aki szereti a természet közelségét, annak a Fekete-hegy egész biztos tetszeni fog, ugyanis az egész vándortúrának ez a legvadabb, legtermészetközelibb szakasza. Elég csak itt körbenézni. Időközben a távolban előtűnt a Boncsos tető, mely 448 méteres magasságával nem csak a Fekete-hegy fennsíkjának, de az egész Balaton felvidéknek is a legmagasabb pontja. Újabb tó mellett haladunk el, ez a Cserkás-tó. Az itt növő zsombéksás tuskóit régen a környékbeli szőlős pincékben ülőhelyként, székként használták. Ez volt az úgynevezett zsombékszék. Nem sokkal a Cserkás-tó után és a Monostori tó előtt rátérünk az újonnan ide helyezett kék sávjelzésre. A Fekete-hegy a nevét
az azt felépítő fekete színű bazaltról kapta. A Kap-hegy után itt található a legnagyobb területű bazalt ömlés a Dunántúlon. A hegy bazaltja körülbelül 2,6 millió éves, tehát a környékbeli tanúhegyekhez képest valamivel fiatalabb képződményről van szó. Ráadásul itt nem egy kráter található, hanem egy több, kisebb-nagyobb kitörési pontból álló 8 négyzetkilométeres vulkáni komplexumról van szó. Tehát ez a magyarázata ennek a kiterjedt fennsíknak is. A fennsíkon 6 olyan tó található, amelyben még megfigyelhető több-kevesebb víz. A legnagyobb a Monostori tó, itt van a bokrok mögött, melyen a 19. század elején még csónakázni lehetett. Ezek a tavak a kiömlő bazaltréteg természetes mélyedéseiben alakultak ki, és sekély vízük ellenére kifejezetten gazdag élővilággal rendelkeznek. Az egyik legérdekesebb itt élő faj a főleg alföldi elterjedésű vöröshasú unka, melynek kifejezetten nagy populációja található meg itt a hegyen, illetve a hegyi tavakban. Azon nézők kedvére, akik esetleg még nem ismerik a Fjällräven túrákat, vagy akár a Fjällräven vándor túrát, gyorsan összefoglalom a történetét. A Fjällrävenhez köthető túrák históriája egészen a 70-es évekig nyúlik vissza, amikor is Ake Nordin, a Fjällräven alapítója elhívta barátait, hogy az általa tervezett új, funkcionális és strapabíró öltözetekben és felszereléssel induljanak felfedezni a természetet. Ezeket a túrákat mintegy továbbfejlesztve indították el 2005-től Svédországban a Fjällräven Classic túrákat, amelyek fő jellegzetessége persze a lenyűgöző és vad tájak mellett az, hogy minden túrázó maga viszi az összes felszerelését az egész 110 kilométeres távon. Este mindenki tábort ver, felállítja a sátrát, másnap pedig megy tovább. Azóta ez a típusú túra a világ számos pontját meghódította, az USA-tól kezdve Németországon át egészen a távol-keletig rendeznek már Fjällräven túrákat. Az első hazai Fjällräven vándortúra a svéd klasszik hatására és persze mintájára 2014-ben került megrendezésre, azóta pedig kis hazánkban is hagyománnyá vált, minden nyáron a természetkedvelők felkerekednek, és részt vesznek ezen a túrán, amely nem csak túra, kiváló közösségi élmény is. Svéd társától annyiban tér el, hogy itt minden nap meghatározott távokat kell teljesíteni, és a nap végén mindenki közösen táborozik az arra kijelölt helyen. Persze, aki ezt soknak érzi, mármint a napi kitűzött távokat, az választhat rövidebb változatot is. A túra lényege pedig tulajdonképpen az, hogy hasonló érdeklődésű, természetszerető emberek közösen hódoljanak a szenvedélyüknek, egyúttal lehetőséget biztosít arra, hogy kiszakadjunk a hétköznapokból, és lelkileg feltöltődjünk, és közel kerüljünk a természethez, ezáltal talán kicsit magunkhoz is. És ahogy a mellékelt ábra mutatja, természethez bizony egész biztos közel kerülünk, hogyha eljövünk erre a túrára.
11 km megtétele után át is értünk a Fekete-hegy fennsíkjának a déli peremére. Hamarosan itt majd leereszkedünk a kék háromszögön Köveskál település irányába, előtte azonban még felkeressük az Ötvös Károly kilátót. Kilátó maga egy 369 méteres magaslaton található, és a 2000-es évek elején még egy szinten magasabb volt, csak aztán belecsapott egy villám, és ennek következtében vissza kellett bontani, de túlélte. A kilátás pedig az egyik legszebb, ha nem a legszebb Balaton-felvidéki kilátás, és nem mellesleg az egész hátralévő napunk. Látszik ugyanis, mint említettem, hamarosan leereszkedünk Köveskárra, és akkor teszünk egy jó nagy kört a szemben lévő Kővágó őrsön keresztül, a Káli medencén, és végül ide visszaérünk Köveskárra. Ami pedig a kilátást illeti, hát egészen a háttérben húzódó Keszthelyi hegységtől, Tanúhegyeken át, Csobánsztól Badacsonyig, aztán szemben a déli part, a Fonyódi hegyek, majd pedig tovább fordulva még a képernyő közepén a hegyestű is látszik, valamint a Tihanyi félsziget ott egészen hátul. A túra egyik legszebb kilátása után következzen a túra egyik legtechnikásabb, legkellemetlenebb lejtmenete. Aki már járt itt, az biztos ismeri a kék háromszög útvonalat. A szerencsénk van, akkor itt jártunk előtti egy-két napban. Esett egy kis eső, és akkor annyira nem csúszik a terep. A lényeg, hogy hasonló lejtmenetekben mindig kicsiket lépjünk, és súlypontunkat tartsuk alacsonyan. Be is értünk Köveskárra, amely ugyan ma falu, de régen még mezőváros volt, ugyanis az 1800-as évek végén lakossága még kétszerese volt a mainak. Ez leginkább a virágzó szőlő termesztésének volt köszönhető, valamint a településen több malom és mosóház is működött, ugyanis akkoriban még vizekben jóval gazdagabb volt a Káli medence. A település másik, mai szemmel jópofa érdekessége a református templom előtt látható. Itt van előttünk az úgynevezett szégyenkő, melyre régen a kisebb bűnöket elkövető híveket állították vezekelni.
Köveskál keleti végénél délfelé fordulva jelöletlen úton folytatjuk utunkat. Két középkori rom irányába, ezek a Puszta Palota és a Sóstókáli templomrom. A Puszta Palota romjait kissé nehéz kiszúrni itt a bozótban, és megközelíteni sem könnyű, de megpróbáljuk. Van itt egy repülős szerencsétlenség emlékmű, egy motoros sárkány így zuhant le. Puszta Palota pedig, hát egyes feltételezések szerint római kori rom, míg mások azt mondják, hogy a közeli sóstókáli településhez tartozott, nem tudni biztosan. Viszont hát ilyen vegetáció esetén megközelíteni sem tudjuk igazából. Mert amúgy itt van előttünk egy jó 10-15 méterre, de szemmel látható módon ez most járhatatlan. Az egykor itt elterülő Sóstókál település a 13.-14. században még Sásdi, illetve Sásdi Kál néven szerepelt. 15. századtól említik a Sóstókál elnevezést a településsel kapcsolatban. A falu és az itt látható templom is 1543 nyarán pusztulhatott el. A templom maga a 13. században épült. Előttünk a kis hegyestű képernyő közepén, tőle balra pedig a lapos hegyes tető, mögötte van a Pálhegy, illetve a Bálint-hegy, és annak a gerincnek a folytatása a küszöborra, ami ott található. A küszöborra és a Bálint-hegy közti nyergen a túra legelső napján át is kell kelnünk, miután felkapaszkodtunk a másik oldalon természetesen Pálkövéről. Kék sávjelzésen közelítjük meg Kővágóörs települést, amely tesz egy kis kitérőt itt a falu melletti Kőtengernél. A település nevének utótagja onnan jött, hogy ez a terület Örs vezér szállás területe volt honfoglalás idején. Hasonlóan Köveskálhoz Kővágóörs is mezőváros volt annak idején, és ahogy a nevéből ki is következtethető, bizony itt kővágással, kőfejtéssel foglalkoztak. Környéken fellelhető homokkőből főleg malomköveket készítettek.
helyi mendemondák szerint Szent László királyunk is járt itt, aki éppen itt Kővágóörs területén fakasztott vizet a Káli medence lakóinak. Zápor közeleg, pont felénk. Kővágóörsöt elhagyva találjuk ezt az 1700-as évekből való, de szépen felújított mosóházat. A mosóház mellett annak idején még egy vágóhíd is üzemelt, hát nem véletlen, hiszen mindkettőhöz kell a tiszta víz. Egy érdekesség a mosóházzal kapcsolatban, régen meg volt szabva, hogy mely napokon moshatnak, és úgy gondolták, hogy aki pénteken mosott ruhákat visel, azt könnyebben éri villámcsapás. Gyanítom, hogy ezt azok az asszonyok terjesztették, akik pénteken nem akartak mosni. Mosszáljuk át tehát másodszor a Káli medencét, ezúttal dél-észak irányba, felváltva Teodóra tanösvény útjain, illetve jelzetlen utakon. A Káli medence a nevét honfoglaláskor itt megtelepedő Kál horkáról kapta. Az összes település nevében megtalálható szinte a vezér neve. A Kál nemzetség leghíresebb tagja Bulcsú horka volt. Később hagyományosan az Árpád-házi királyok közvetlen alattvalóinak a lakhelye volt a Káli medence, szóval amolyan kivételezett terület volt ez annak idején. A medence legérdekesebb látnivalója a Kornyi-tó, melyet néhány karsztforrás és a lehulló csapadék táplál. Tó nádasos, vizes, rétes környékét több mint 100 madárfaj, köztük a nemes kócsag választja évről évre fészkelőhelyéül. A tónak nincs elvezető csatornája, így vízállása meglehetősen szélsőséges, általában fél-1 méter mély vízzel telített a tó, az időjárástól függően néha ki is szárad. Másik érdekesség a tóval kapcsolatban, hogy a tó környékén kiterjedt alagútrendszer található, amelyekben hemzsegnek az ürgék. Mielőtt bezárulna a Káli medencébe tett körünk és visszaérnénk Köveskárra, még van egy rövid aszfaltos szakasz, nem végig a faluig, de egy ideig aztán újra letérünk a füves részre. De az a lényeg, hogy nagyon óvatosan közlekedjünk, a szabályokat betartva. Miközben itt ballagunk az autók között, felidézhetjük a napi történéseket, hiszen újra itt vagyunk a Fekete-hegy lábánál. Visszaemlékezhetünk, milyen volt átszelni ezt a hatalmas fennsíkot, milyen volt a kilátás az Ötvös kilátóból, illetve ha elnézünk jobbra, akkor azt is visszaidézhetjük, hogy milyen volt átkelni a Káli medencén, oda-vissza. És majd kicsit később, mikor beérünk a táborhelyre, letáborozunk, és vacsorázunk, esetleg iszogatunk, meg is beszélhetjük az élményeinket többiekkel. De addig is csak óvatosan.
A Sásdi kút nevű forrás fölött találhatjuk ezt a, hát tulajdonképpen romhalmazt, de valamikor ez is templom volt, viszont a kövein kívül semmi nem maradt belőle, ez is természetesen török időkben pusztult el. Miután megtettük az aznapra kiszabott távot, és beértünk a táborhelyre, első dolgunk legyen a sátorállítás. Ehhez nincs is másra szükség, mint egy sátorra és megfelelő táborhelyre, amely lehetőleg nem sziklás, nincs tele védett növényekkel, és viszonylag sima. Ez pont megfelel. A sátorcöveket érdemes zsebre tenni, hogyha tudjuk, hogy mindig kéznél legyen. Ígyni. Egy fontos tipp, hogyha szeles időben állítunk sátrat, a szél lehetőleg mindig a hátunk mögül fújjon, és úgy terítsük ki a sátrat. Sőt, ha kiterítettük, akkor rögtön a sarkait le is fogadhatjuk. Ez egy alagút sátor, viszonylag egyszerű és gyors a felállítása. Jöjjön a rudazat. Figyeljünk rá, hogy a sátor rúdnak a vége teljesen a helyén legyen, nehogy esetleg kiszabjuk a sátor anyagát. Ennél a sátornál a sátor külső és belső egybe van, tehát egymáshoz van rögzítve, így rossz idő esetén nem kell bajlódnunk azzal, hogy először felállítjuk a belső sátrat, és mire ráhúzzuk a külsőt, el is ázik az egész. Hogyha nagyjából meg vagyunk, áll a sátor, akkor jöhetnek a feszítő kábelek, amiket minden esetben ki kell feszíteni, hiszen ez főleg szeles időben, de még legyingető szélnél is ez a külső poliészter anyag nagyon hangos tud lenni éjszaka. Kicsit érdemes hosszabbra hagyni, aztán majd utólag meghúzzuk. Alagút sátornál ezt a oldalsó feszítő zsinort érdemes 45 fokba kifeszíteni, ugyanis úgy stabilabban áll a sátor. Az oldalsó zsinort pedig természetesen 90 fokba feszítjük ki. Szuper jó! Mint látható, illetve nem látható, de én mondom, a szél
hosszában éri a sátrunkat, tehát a legideálisabb tájolást találtuk meg, és persze így remekül át is szellőzik az egész. Másik fontos szempont, hogy a bejáratunk az ne a szél felőli oldalon legyen, hanem a szélvédett oldalon. Elég sok kellemetlenségtől kimérhetjük meg magunkat így. Íme. Sátorállítás után rögtön, vagy akár még előtte tanácsos megválni a lábbelinktől, akármennyire is szeretjük, vagy akármennyire is kényelmes, a nap végére már biztos, hogy megviselte a lábunkat, vagy ha nem is viselte meg, egy kis szellőzés mindenképpen jót fog neki tenni. Ha igazán jót akarunk magunknak, akkor még meg is masszírozzuk a lábainkat. Miután kényelembe helyeztük magunkat és elrendeztük ügyes-bajos dolgainkat, jöhet a jól megérdemelt vacsora. Természetesen ezt nem árt egy szélvédett helyen elvégezni, mármint a vízforralást, hogyha főtt ételt szeretnénk enni. Kell hozzá egy palack, ugye ebből kapható szúrós, illetve menetes kivitel. Fontos, hogy olyan főzőfejünk legyen, amelyik passzol a palackunkhoz, vagy inkább azt mondom, hogy olyan palackunk legyen, amelyik passzol a főzőfejhez, hisz a főzőfej azért jóval drágább. Nem baj, ha több a víz, jó lesz mosogatni. Némelyik típusú liofilizált ételben van egy ilyen kis műanyag tasak, azt mindenképpen halásszuk ki, mielőtt a forró vizet ráöntjük. Utána már nehézkes. Carbonara spagetti, papíról legalábbis. Ez volt a Fierreven vándortúra Csoron-puszta Köves-Kál közti szakasza. Tartsatok velem a következő epizódban is. Sziasztok!